koreográfiára gondol a Csürdöngölő néptánccsoportban, akkor nagy lelkesedéssel fogadtuk azt, hogy a magyarországi román mélykeréki táncot megtanuljuk. Fogadják nagy tisztelettel és szeretettel, ezzel egy kicsit próbálunk kedveskedni azoknak a vendégeknek is, akik román nemzetiségűek. Tehát fogadják szeretettel a Csürdöngölő, Szederinda összevont csoporttól a mélykeréki táncokat. Badzie verepidini, badzie aldanosaci, că să fuda miniaci, pe samadu miniaci.
Nagyon szépen köszönjük a táncosok nevében, ők még vissza fognak térni. Engedessék meg, hogy megemlítsem azoknak a veterán heti újszó baráti kör tagjainak, akik 2002-ben jelen voltak az első találkozón, hogy akkor a végvári Muskátli néptánccsoport szórakoztatta önöket. Íme 13 év elteltével sikerült újból és elsőként bemutatni az utánpótlás csapatot, ami azt jelenti, hogy Végvár él és élni akar. Reméljük azt, hogy ezek a fiatalok is a mi gondolatainkat és akaratunkat fogják továbbvinni, és arra szeretném felhívni a kedves figyelmüket, hogy ezt a táncot, ami következik, nagyon jól figyeljék meg, mert úgy gondoltuk, hogy a műsor lejártával, hogy a bográcsos jólessék és lejáródjon, felkérjük önöket egy moldvai táncra. Először a moldvai táncot fogják az utánpótlás csoporttól megtekinteni, majd folytatjuk a műsorunkat, és legvégén szeretnénk zárni egy közös tánccal. Úgyhogy tessék a lépéseket ellesni a legkisebb táncosainktól. Fogadják szeretettel Végvár utánpótlás csoportjától a moldvai táncot.
Köszönjük szépen az elmúlt 3 évben, amióta ez a csoport megalakult. Ez a második ilyen nyilvános, idén a második ilyen nyilvános megjelenés. Az első Temesváron volt a Bánsági Magyar Napok záró rendezvény sorozatán. A biztató tapsra szükségük lesz, reméljük, hogy ebből majd még jobb produkciókat fognak jövőre bemutatni. Engedjék meg, hogy a Csürdöngölő nevében és a Szederinda Néptánccsoport nevében köszöntsem azokat a kedves ismerősöket, akiket itt a mai nap folyamán felfedeztem a kedves vendégek között. Hiszen Végvár nem egy messzi település, és nagyon sokan közülük, önök közül kedves ismerőseink, akikkel már találkoztunk, akár műszaki, akár baráti alapon, és a mai produkciónkat egy ilyen virtuális kirándulásnak szerettük volna bemutatni, amelyre a néptánccsoportunk elkalauzolja önöket különböző vidékekre. A Csürdöngölő és a Szederinda összevont csoport további műsorszáma Kükülő mentére fogja önöket elvezetni. A két csoport egy Kükülő menti táncot fog előadni, fogadják szeretettel, és nem felejtettem el, hogy felkérem majd önöket e tánc után a közös táncra.
Nagyon szépen köszönjük, addig, amíg a táncosokat látják önök elé a nehézséget félretéve, engedjék meg, hogy hadd mondjam el, hogy az elmúlt héten a román közösség és a temesmegyei közösség elismerte a produkciójukat. A Lada Kuzestre Fesztiválon első díjasok lettek, valamint a Hóra Nemzetközi Fesztiválon második díjat nyerték el. Ez csak az elmúlt egy év tevékenysége, de ugyanakkor Törökország, Belgium, Franciaország, Németországaiban mutatták be produkciójukat, és ha önöknek megtetszett a táncuk, engedjék meg, hogy elmondjam azt, hogy a 13 autentikus folklór produkció mellett nagyon nehéz volt választani, hogy mit is mutassunk be önöknek ma, de egy pici ízelítőt adtunk abból, amit tudunk. Ez csak azért, hogy jövőre, vagy 2 év múlva még, ha meghívnak, akkor még többet tudunk bemutatni a tudásunkból. És akkor most önöket fogjuk felkérni a táncra. És elsőként a jelenlegi itt lévő Muskátli tánccsoportnak a tagjait, akik már nem mint tánccsoport, de mint szervező bizottság, ők is tudják és ismerik a táncokat. Meg szeretném kérni, hogy a Szederinda Csürdöngölő, hát az utánpótlás csoport mellett ő is jelen legyen, és nem utolsó sorban a polgármesterünk, mint volt muskátli tag. Nem baj, ezt meg kell mutatni, hogy mi ilyet is tudunk. Volt polgármesterünk volt táncos. Igen, van muskátli táncosunk, akinek a lánya is táncol már. A Kelet család. És akkor szeretném, hogyha a közönség is, önök közül is bátorságot vennének, nem olyan nehéz, megtanuljuk. Tessék jönni, hogy Végváról egy kellemes élménnyel menjenek haza, hogy igenis Végváron tanultunk egy autentikus táncot. Bátran! Ilyen példát mutassanak a fiataljainknak. Ha nem, akkor mennek a táncosaink és felkérik önöket.